A vírusok és betegségek elleni küzdelem egy véget nem érő tudomány. A technológiai fejlődés ebben az ágazatban is határtalan, engedjék csak meg, hogy olyan kifejezéseket használjak, mint például az úgynevezett szupervírusok és ezen veszélyek elleni küzdelem. Elképzelhető-e az, hogy egy vírust úgy használunk egy szervezetben, hogy az egy sokkal veszélyebb fenyegetés ellen vegye fel a harcot? Többek között ezen kérdésekre fog majd vendégem, professzor dr. Duda Ernő, virológus, immunológus válaszolni. Köszöntöm a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Kezdeném talán elsőként azzal, hogy van ez a kifejezés, amit én említettem ennek a műsornak a felvezető részében is, az úgynevezett szupervírusok. Létezik olyan dolog, hogy szupervírus? Beszélhetünk szupervírusokról, vagy inkább ez olyan képregényekbe illő képhasználat? Hát a szakzsargon nem ismeri ezt a kifejezést. Tehát az, hogy mit ír le egy szupervírus, azt én értem. Tehát valaki olyan, aki nagyon fertőző és nagyon súlyos betegséget okoz, de a szakmai nyelv ezt a kifejezést nem használja. Mit lehet akkor ezzel ellentétbe helyezve használni, vagy hogyan hivatkozhatunk ilyen nagyon szívós vírusokra, vagy nagyon veszélyes vírusokra? Egyáltalán kell bármilyen jelzős szerkezetbe rakjuk ezt a jellegű vírust ilyenkor? Hát nem igazán, mert hiszen az a helyzet, hogy az átlagember a vírust annak az alapján ítéli meg, hogy mennyire súlyos betegséget okoz. A szakma nem, mert a szakmában két olyan paraméter van, ami egy vírusnak a veszedelmességét jelzi. Ezek közül az egyik az a bizonyos R0, hogy egy ember hány másik embert fertőz meg. Tehát magyarán mennyire fertőző az a vírus, mennyire ragályos a betegség. A másik paraméter az az, hogy a betegeknek mekkora, vagy a fertőzötteknek mekkora részébe alakul ki betegség, vagy a fertőzötteknek hány százaléka hal meg. Tehát nyilvánvalóan ez a kétféle paraméterből adódik egy vírusnak a veszedelmessége, mert hát ugye ma már a koronavírust nem vesszük igazán komolyan, mert viszonylag kevesen halnak meg benne. Igaz, hogy az a koronavírus, ami most terjed, az sokkal fertőzőbb, mint az, amelyik 2019-20 körül járt közöttünk. Tehát az emberek azért általában a betegség alapján ítélik meg, hogy mennyire szuper az a vírus. És egy pillanatra még ki szeretnék arra térni, hogy minek köszönhető vajon az, hogy az emberek szeretnek bizonyos vírusokat, vagy nem létező vírusokat felruházni ilyen tulajdonsággal, például, hogy szupervírus, nagyon gyorsan támadó, halálos vírus, és még lehetne ezeket sorolni. Most csak engedjen meg például egy ilyen jellegű példát, videójátékokból ismert az úgynevezett T-vírus, amit szoktak említeni. Van egy videójáték, amiben ez a vírus terjed, és akkor élő holtakká változnak az emberek. Tehát nyilván nem akarom elvinni ilyen profán utakra ezt a beszélgetést, de hogy minek köszönhető ez, hogy így valahogy mindig túl emelik az emberek a vírusok? Hát az, hogy az embereknek jó fantáziája van. Valahol a médiához is hozzájárulhat egy keveset? Hát a ős korszak óta arra figyelnek oda, aki jó történetet tud mesélni. Ezekből lettek az írók, meg a költők, ugye? Akkor egy kicsit beszélgessünk talán arról is, hogy milyen újfajta technológiák vannak. Idestova már 4 éve a koronavírus járványnak, ha már ugye feljött az is, de nyilvánvalóan nem csak erről a vírusról, erről a betegségről fogunk majd ebben az esetben beszélgetni, hanem többféle ilyen gyűjtőfogalomként hivatkozunk most a vírusokra. Milyen új technológiákat ismerhetünk meg az utóbbi időben, amely a vírusok elleni védekezést hivatott fejleszteni, vagy pedig javítani? Nézd, miután a vírusok ugye a fertőző ágensek közé tartoznak, itt az elején szeretném kijelenteni azt, hogy bármiféle fertőző betegséggel szembe a legolcsóbb és a leghatékonyabb védelem az a védőoltás. Tehát semmiféle antibiotikum, semmiféle gyógyszer, semmiféle ráolvasás nem segít annyit a fertőző betegségekkel szemben, mint ha van védőoltás, akkor a védőoltás. Hát ezen a téren nagyon sok érdekes fejlemény van. Hát ezek szakmailag különösen, tehát hogy mondjam,
egy biológust sokkal jobban izgalomba hoznak, mint egy átlagember, de talán egy átlagembert is érdekli az, hogy a vírusok általában ilyen családokat alkotnak. Tehát a koronavírusnak több száz rokona van, amelyik különféle állatokba okoz betegséget. De ezeknek van egy közös ősük. Egy vírusból alakultak ki a ma létező koronavírusok. Ami azt jelenti, hogy ezek egy eredeti szövegnek a különböző pontjain változtak meg egy kicsit, de egy csomó hasonlóságot tartalmaznak még az eredetéhez, meg egymáshoz képest is. Na most ebből következik az, hogy csináltak egy olyan vakcinát, amelyik hát lényegében egy golyócskának képzelhető el, amelynek a felszínére ilyen dekorációkat lehet kötni, és azt csinálták, hogy egyik koronavírusnak, a másik koronavírus, a harmadiknak, vagy 5-6 féle koronavírusnak a darabkáit, ennek a bizonyos S-fehérjének a darabkáit kötötték rá erre a golyóra, és ezzel immunizálták a kísérleti állatokat. És a várakozásuknak megfelelően az derült ki, hogy ha 5 féle koronavírusnak a fehérjéjét használták, akkor a védettség nem csak ez ellen az 5 ellen alakult ki, hanem a 6., a 7., a 8., 9., egy csomó másik vírussal szemben is, hiszen egy csomó közös volt azokkal is. Tehát úgy néz ki, hogy előbb-utóbb fogunk tudni olyan vakcinákat előállítani, amivel még olyan vírusok ellen is védettséget tudunk kialakítani, ami még meg se jelent. Felmerül még az a kérdés, hogyha virális fertőzésről beszélünk, tekintve a hosszú távú hatásait például egy ilyen fertőzésnek, hogy van-e bármilyen terápiás lehetőség, vagy terápiás fejlesztés annak érdekében, hogy aki megfertőződött az adott vírussal, ő neki ugye az egészségügyi állapotát, vagy az ellenálló képességét javítani tudják. Rengeteg olyan beszámolót lehet hallani az utóbbi években, hogy valaki például a koronavírus fertőzés után még mindig ilyen hosszú távú fertőzéseket, vagy hosszú távú problémákat hozott magával. Vannak, akik azt mondják, hogy évek után sem olyan, például még az ízlésük, a szaglásuk, vagy ízlelésük, bocsánat, az ízlésükről nem tudunk beszámolni, tehát ízlelésük, szaglásuk, ezen kívül nyilván különböző tüneteket, panaszokat említenek. Tehát beszéltünk ugye a vakcinákról, ezen kívül van-e bármilyen ilyen terápiás fejlesztés, vagy olyan terápiák, amik fejlesztés alatt állnak? Hát, hogyha egy szóba került ez a bizonyos hosszú Covid, vagy long Covid, és annak a szövődményei, sajnos annál sokkal súlyosabb szövődmények vannak, mint hogy valaki nem érzi az ízeket. Tehát egyszerűen arról van szó, hogy van egy biológiai jelenség, amit molekuláris mimikrinek neveznek. Ez azt jelenti, hogy egy kórokozó számára, tehát egy vírus számára is az előny, hogyha ő neki a fehérjébe egy olyan aminósav sorrend fordul elő, ami az embernek a szervezetébe valamelyik fehérjében. És ebből a szempontból ez a koronavírus úgy néz ki, hogy azért ez nem 19-be került át az emberre, hanem 10-20-30 éve már olyan élő lényekbe szaporodik, amelyek nagyon közel vannak az emberhez, mert nagyon sok olyan immunológusok epitópnak hívják, nagyon sok olyan epitópot gyűjtött össze, amelyek megegyeznek az emberi szervezetbe előforduló fehérjékbe levő epitópokkal. Aminek az a veszélye, hogy a vírus számára ez előny, mert az immunrendszer ezt sajátnak tekinti, tehát nem támadja meg. Csak hát van egy olyan jelenség, hogyha a fertőzés során ez a sajátnak tekintett antigén veszedelem jelekkel együtt fordul elő, tehát például amikor az emberi sejtek pusztulnak, akkor ilyen veszélyjelző molekulák kerülnek a keringésbe, és ez megtöri azt a toleranciát, hogy a sajátot nem támadjuk, és ettől kezdve az ember elkezd védekezni a vírus ellen, és ezek ellen, az epitópok ellen is termel ellenanyagokat, meg gyilkos T-sejteket, ami azt jelenti, hogy a fertőzés elmúlta után a saját fehérjéit, a saját szerveit támadja, tehát például a gyerekek körébe
olyan gyerekek körébe, akik nem is tudták, hogy ők valaha megfertőződtek, ezeknél előfordul egy ilyen sokszervi érgyulladás. És ennek az van a hátterében, hogy a vírusnak van egy olyan peptidje, amelyik nagyon hasonlít egy annexin nevű emberi fehérjére, amelyik a vérereknek a belső rétegét képező sejteknek, ezeknek az endotél sejteknek a sajátja. Tehát az a védekezés, ami a vírus ellen kialakult, ez a betegség lejárta után egy autoimmun folyamatot kezdeményezett, és miután az antigén az ott van, és továbbra is ott van, tehát ez nem egy gyorsan elmúló folyamat, hanem esetleg éveken keresztül folytatódik. És hát ugyanez, tudjuk azt, hogy a vírusban rengeteg ilyen molekuláris mimikri peptid fordult elő. Ennek következtében a legkülönbözőbb szervek ellen alakultak ki ilyen enyhe vagy súlyosabb autoimmun folyamatok, amiről tudjuk, hogy az agyba nem jutott be a vírus, de a vírus által kiváltott immunológiai folyamatok károsítják az agyműködést is. Mennyi idő, mire ezek az autoimmun folyamatok, vagy ilyen jellegű problémák úgymond mind megmutatkoznak, vagy megmutatkozhatnak? Elképzelhető az, hogy hiába vagyunk már 4 évvel a járvány mögött, ettől függetlenül akár egy hasonló nagy járvány esetében is, még akár 10 év múlva, vagy hosszú évek múltán is jelentkezhetnek ilyen jellegű problémák az emberiséggel kapcsolatban? Hát természetesen igen. Ugye rengeteget tanultunk azért a koronavírus járványból. Tehát például azt is megtanultuk, hogy a legközelebbi ilyen járványnál érdemes lesz megnézni, amikor egy vakcinát gyártok, hogy abba a vakcinában nehogy véletlenül belekerüljön egy olyan epitóp, egy ilyen molekuláris mimikri epitóp, mert akkor a vakcinával is ki tudom váltani ugyanazt az autoimmun folyamatot, amit egyébként a vírusfertőzés ki tudna váltani. Tehát ez azt jelenti, hogy a számítógépeknek, tehát a mesterséges intelligenciának lesz mivel foglalkozni, ha jön a következő járvány, hogy hogyan dizájnoljuk azt a peptidet, vagy azt a messenger RNS-t, amit beleteszünk a vakcinába, hogy annak minél kevesebb mellékhatása legyen a hatása mellett. Lehet azt hallani, nyilván a közbeszédből idézek csak természetesen, hogy 10-15 évente vagy 20 évente mindig vannak ilyen járványok, vagy egy újabb fajta virális fertőzés, ami így felüti a fejét, aztán így elég sűrűn terjed. A 2000-es évek környékéről, talán a 2015 előtti időszakból szokták említeni például a madárinfluenzát, aztán majd nyilván professzor úr rám cáfol majd, hogyha nem egy kategóriába sorolandók. Ugye 2020-ra említik a koronavírust, ezen kívül 2000 előtt is voltak így időszakosan ilyen jellegű másfajta problémák. Igazolható az, hogy ilyen 15-20 évente mindig valamilyen jellegű járvánnyal, nagyobb felütésű járvánnyal szembe kell nézzen az emberiség? Tehát ez a ciklikusság tényleg megfigyelhető? Hát nézd, az influenza vírusoknál majdnem szabályosan volt egy ilyen 11-12 éves ciklus, ami ugye az első világháború utáni spanyolnak nevezett H1N1-es influenzával indult, ugyanis az influenza vírusnak rengeteg sok válfaja van, és hogyha az influenza A vírusokról beszélünk, ugye ennek 2 olyan felszíni antigénje van, ugye a H és az N, amelyiknek mindegyiknek van több variánsa. És amikor uralkodóvá válik egy vírus, például ez a H1N1, amelyik a spanyol náthát okozta, akkor egy olyan 10 éven keresztül az fertőz az emberek között, és ennek ilyen nagyon kicsit újabb változatai jelennek meg, de ezek nagyon hasonlítanak az eredetire. És körülbelül évtizedenként egyszer fordul elő, hogy akkor megjelenik egy egészen más influenza vírus, tehát egy
Tehát valami egészen más, amelyik más felszíni fehérjéket hordoz, és akkor az kitakarítja ezt az előző vírust, ugye, mert jobban fertőz, kevésbé védettek az emberek vele szembe, és akkor megint egy ilyen 10-12 éven keresztül ez uralkodik. Tehát annak idején, a 20. században ugye a két nagy járvány, illetve a 20. század második felének a két nagy járványa volt a hongkongi influenza, meg az ázsiai influenza. Ez mind a kettő Dél-Kelet-Ázsiából indult ki, aminek megvan a racionális oka, hiszen tudjuk azt, hogy az influenza vírusokat általában a vízimadarak szállítják. És amikor a vízimadarak vándorolnak egyik kontinensről a másikra, hát akkor nyilvánvalóan olyan helyeken landolnak, ahol sok víz van, és ott tudják átadni a vírust az embernek olyan módon, hogy az ember házi állatait fertőzik meg. Tehát ugye a jellegzetes módja az, hogy előbb a kacsák, libák, moromfiak fertőződnek, amelyektől megfertőződnek aztán a disznók és a szarvasmarhák, és onnan végül eljut az emberre, hogyha eljut az emberre. De azért ilyenkor mindig arról van szó, hogy annak a vírusnak adaptálódni kell egy kicsit az új gazdához. Egy előző mondatában utalt arra, hogy rengeteg dolga lesz majd a mesterséges intelligenciának, amikor majd újabb kihívásokkal kell majd szembenézzen az emberiség is, meg hát ugye maga a mesterséges intelligencia is szembe fog majd ezekkel nézni. Jelenlegi ismereteik alapján mióta beszélhetünk ugye a mesterséges intelligencia folyamatos fejlesztéséről, miként tudják ezt az ágazatot alkalmazni a virológiában és immunológiában? Miként tud érvényesülni az EMI ezekben a tudományágakban? Hát én azt hiszem, erre nem én vagyok az alkalmas személy, aki ezt elmondja. Én inkább azt tudom elmondani, hogy a kísérletekben hogyan tudunk ehhez alkalmazkodni. Tehát van például egy rendkívül szellemes megközelítés, aminek az a lényege, hogy a bakteriofágok, ugye ezek a baktériumoknak a vírusai, ha megfertőznek egy baktériumsejtet, akkor kijön belőlük vagy 10 000 darab fág. És hogyha ilyenkor mutagénnel kezeljük a baktériumokat, akkor az azt jelenti, hogy a 10 000 gyerek az nem lesz egyforma, mindegyik egy kicsit más lesz. És ezt föl lehet használni arra, hogy mesterséges evolúciót csináljunk. Tehát egy vírusnak a kabátjába bele lehet varni egy olyan szekvenciát, mint például a koronavírusnak az S-fehérjének egy darabja, amelyikkel mi immunizálni szeretnénk, és utána meg lehet nézni azt, hogy az így előállított bakteriofág milyen erősen kötődik az emberi receptorhoz, ehhez a bizonyos AC2-höz. És akkor, ha én mutáltatom ezeket a fágokat, és egyre több és többféle mutáns lesz, akkor ezeket mindig össze lehet hozni az emberi receptorral, és meg lehet nézni, hogy melyik az a variáns, amelyik erősebben kötődik, mint a korábbiak. Ami azt jelenti, hogy ha a vírusba kialakulna ez a mutáció, akkor az egy fertőzőbb vírus lenne, mint a korábbiak. És ennek következtében meg lehet jósolni azt, hogy a természetes evolúció, ami nyilván leképezi a mesterséges evolúciót, milyen mutációkat fog létrehozni azért, hogy erősebben kötődjön az emberi receptorhoz. Magyarán egy ilyen laboratóriumi kísérletben néhány hónap alatt meg lehet jósolni az, hogy nagy valószínűséggel, nem biztos, de nagy valószínűséggel milyen vírusmutánsok jönnek majd 1-2-3 év múlva, melyekre érdemes felkészülni. Ez szerint, hogyha mesterséges vagy pedig természetes evolúcióról beszélünk, akkor fennáll annak a valószínűsége is például, hogy az emberiség a jelenlegi koronavírus mutánsokra vagy variációkra már például az utódaink, ők immunisak lesznek, és majdan ők a másik fajta mutációkkal fertőződhetnek meg? És most nyilván nem csak arról a Covid-ról beszélünk, vagy arról a koronavírusról, amiről általában mindenki szokott, hanem hogy ön is említette, azért itt különböző fajtákról lehet beszélni, variációkról lehet beszélni. Hát nézze, az emberi evolúció az egy sokkal lassabb folyamat, mint a vírusok evolúciója. Hát gondoljon arra, hogy az embernél egy generáció az 20-25 év, ugye most már inkább 35 évet mondanék, a vírusoknál pedig ez néhány óra.
Tehát ez azt jelenti, hogy nem az ember adaptálódik a vírushoz, hanem a vírus adaptálódik az emberhez. Az kétségkívül igaz, hogy az emberiségnek a 250-300 ezer éves története során a különféle kórokozók, köztük a vírusok is, kiszelektálták azokat az embereket, amik mi vagyunk, mert mi azoknak az utódai vagyunk, akik ellenállóbbak voltak a himlő, a kolera, a pest és a fene tudja miféle betegségekkel szemben, mert akik meghaltak, azoknak az utódai ma már nem élnek közöttünk. Tehát nyilvánvaló, hogy mi folyamatosan fejlődésbe vagyunk, és ennek a fejlődésnek nyilván a biológiai környezet az egyik legerősebb hajtóereje, a biológiai környezet pedig ugye általában a kórokozókat jelenti. Ezt mindenképp jó volt tisztázni. Amondó vagyok, hogy menjünk egy rövid reklámra, és majd a reklám után pedig folytassuk olyan témákkal, mint például a környezetváltozás, ezen kívül a klímaváltozás és az azzal kapcsolatos veszélyei, hogyha a vírusokról beszélünk. Köszönöm szépen az eddigi válaszait. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, a reklám után már is folytatjuk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, vagy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott. Tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korpányi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. A reklám előtti percekben ígértem önöknek, hogy az éghajlatváltozással kapcsolatos problémákról és veszélyekről is ejtünk majd néhány szót. Ezen kívül hoztunk még azért önöknek pár érdekességet, amint azt említettem is, vendégem a stúdióban professzor dr. Duda Ernő virológus, és talán érdemes lenne akkor azzal kezdjük, amit ugye már meg is ígértünk az előzőekben, mégpedig azt, hogy itt az éghajlatváltozásnak, gondolok itt például a jégsapkák olvadásának milyen veszélyei vannak. Azért csak hogy egyet így említsek így előjáróban, lehet egyre több portálon olvasni például azt, hogy ilyen ősvírusok jelennek majd meg, vagy ugye a jégsapkák kiolvadásával ezek úgymond kioldódnak, átmennek akár állatokra, vagy emberekre, akik éppen ott vannak, és hogy itt ez milyen veszélyeket tartogathat. Mit mond erre a virológia tudománya? Hát ez
sarki vidékek fölmelegedéshez komoly veszélyt jelent, ugye a permafrostnak a felolvadása. Én úgy érzem, hogy itt a komoly veszély az, hogy rengeteg metán kerül a levegőbe, ami ugye egy ilyen autokatalitikus folyamatot indít el. Rengeteg cikk jelent meg arról, hogy ugye itt különféle kórokozók és vírusok is előkerülhetnek, amelyek 10 000 éve, 100 000 éve, 2 millió évvel ezelőtt ilyen-olyan betegséget okoztak. Miután korábban már szó került arról, hogy mi azoknak a leszármazottjai vagyunk, akik túlélték azokat a bizonyos fertőzéseket, tehát én azt mondom, hogy azoktól a vírusoktól nekünk nem kell félni, amik 10 000 évvel ezelőtt fertőztek, mert a mi elődeink azokat túlélték, tehát nem azoktól kell félni. Én sokkal jobban félek, ha már a környezetváltozásról van szó, sokkal inkább kell attól félni, hogy rengeteg olyan kórokozó fog hozzánk is eljutni, amelyet vektorok szállítanak. Tehát olyan rovarok, amelyeknek a csípésével vagy a harapásával kerülnek belénk a különféle vírusok és baktériumok. Tehát, hogy egész konkrét legyek, az a bizonyos ázsiai tigris szúnyog, amelyik hát köztudottan rengetegféle nagyon durva vírusnak a hordozója, egyebek között a Zika, Ebola, a dengue és hasonlók. Ez Magyarországon már előfordul. Ami nem azt jelenti, hogy Magyarországon már terjeszti ezt a betegségeket, ugye, mert ő csak akkor tudja ezt terjeszteni, ha beteget csíp meg. És amíg Magyarországon nem nagyon sok beteg van, addig nem tudja a betegséget terjeszteni. De az, hogy ezek a vírusok megjelentek, és hogy ezek a vírusok azért nem 10 méter tudnak csak repülni, hanem még a szél is szállítja őket, akár 100 kilométereken keresztül. Tehát azért ez fölveti annak a veszélyét, hogy az évtizednek a hátralevő részébe meg fognak jelenni Magyarországon olyan trópusi vagy szubtrópusi betegségek, amelyekről ma még átlagember és esetleg az orvos is nagyon keveset tud. Tehát feltehetőleg a tüneteket sem lesz olyan könnyű fölismerni. Mi akkor a küldetése a virológusnak és a virológia tudományának ezen tekintetben? Akár hosszú vagy közép-hosszú távon? Hát nézze, itt az a helyzet, hogy nem a virológusnak a feladatáról kellene beszélni, hanem az államnak a feladatáról, vagy az államoknak. Tehát az egészségügyi világszervezet és hasonló intézmények, azok már évek óta szorgalmazzák azt, hogy legyen az egész világra kiterjedően egy előrejelző szolgálat. Itt megjegyezném azt, hogy az Egyesült Államokban volt egy ilyen, amelyiket 2018-ban a Trump elnök szüntetett meg, 18-ban, mert hogy túl sokba kerül és semmi eredménye, 19-ben jött a Covid. Tehát ha nem szüntette volna meg, akkor valószínűleg 19 karácsonyán már tudták volna, hogy az Egyesült Államokban is ott van a koronavírus. Na most az a helyzet, hogy azért egy kicsit okosabbak lettünk a járványtól, és én nagyon remélem azt, hogy ki fog alakulni az egész világra kiterjedően egy olyan hálózat, amelyik azzal foglalkozik, hogy például, hogy a befogott szúnyogokból milyen vírusok tenyészthetők ki, milyen egysejtűek, milyen baktériumok, milyen egysejtű gombák, stb. És ezzel esetleg a járvány kitörése előtt már föl lehet hívni az embereknek a figyelmét arra, hogy ez vagy az a veszély, az, hogy is mondjam, fenyegeti az emberiséget. Túlmutatóan azon, hogy például a 2020 környékén is, ugye ott azért jó 2 éven keresztül hallgattuk azt, hogy a kézmosás fontossága, ezen kívül ugye a távolságtartás, akkor volt ugye az arcmaszk használat, és ezen kívül lehetne ugye még rengeteg ilyen tevékenységet sorolni, amit ugye ilyen alapvető fontosságúnak tartottunk abban az időszakban. Most is vannak egyébként sokan, akik még ezekből megtartanak. Például a kézfertőtlenítés az egy ilyen elterjedtebb dologgá vált talán. Milyen más prevenciós eszközök
eszközöket lehetne megemlíteni arra, hogyha például arra készülünk, hogy tegyük fel 10 vagy 15 év, vagy lehet, hogy 5 év múlva újonnan szembe kell majd néznünk egy másfajta vírussal, akár egy olyan vírussal, vagy olyan problémával, ami nem feltétlenül egy koronavírus jelleggel beszélhetünk róla, hanem amit akár ön is említett, hogy például egy élőlény által behozott vírus. Hát a légúti fertőzésekre visszatérve, hogy az emberek mennyire feledékenyek és hajlamosak felelőtlenül viselkedni, a koronavírus időszak bebizonyította azt, hogy a szájmaszknak a használatával az influenza járvány elmaradt. Nem csak nálunk, hanem a déli féltekén is. Tehát ez azt jelenti, hogy egy olyan betegség, amiben évente 50 millió ember belehal, az megakadályozható egy olyan egyszerű dologgal, hogyha felszállunk a buszra, vagy emberek közé megyünk, akkor fölteszünk egy maszkot. Nagyon kevesen vannak, akik az elmúlt téli időszakban használták a maszkot, ilyen körülmény. Én nem azt mondom, hogy reggeltől estig, hogy abba kell vacsorázni, de azért az, hogy egy közlekedési eszköz, egy bevásárlóközpontban az ember fölveszi a maszkot, az egy minimális erőfeszítés, és egy potenciálisan halálos betegséggel szemben megvédi az embert. És mondjuk Dél-Kelet-Ázsiában nem nézik az embert hülyének, hogyha éjjel-nappal maszkban van, mert rájöttek arra, hogy ezzel nagyon súlyos betegségeket nagyon egyszerűen meg lehet előzni. Na most a vektorok által terjesztett betegségek egy sokkal komolyabb probléma. Tehát látjuk, hogy milyen gondot jelent Magyarországon például az énekes szúnyognak a távoltartása, hogy lehetőleg ne csipkedje össze-vissza az embereket, és hát tudjuk azt, hogy például a kutyák között a szívfejgesség vagy hasonló betegségek milyen mértékig terjednek, egyszerűen azért, mert létezik az a vektor, amelyik szállítja ezeket a betegségeket. Ennek a mérhetősége például nyilván ezzel nem csak a virológia tudománya foglalkozik, hanem gondolom ugyanúgy ez itt már az állatok megfigyelésével kapcsolatos tudományágakat is itt már be kell vonni akkor a keletkezési helyüknél. Gyanítom. Természetesen. Mit lehet akkor tenni, akár úgy is fogalmazhatnék, ugye itt nagyon sokszor azért a politika is játszik, ebben az aktuál politika, ugye itt például a szájmaszk használat, ezen kívül a kézfertőtlenítést is be lehetne idehozni, de a globális együttműködésnek milyen rendszerét lehetne elképzelni például a jövőben, ami országokon és azért rendszereken, meg politikai berendezkedéseken megfelelően átívelő lehetne. Nyilván itt most nem fogjuk úgymond feltalálni a spanyol viaszt ebben az adásban, mert nem a mi tisztünk lesz majd ez, de amire az emberek nagy része azért nem feltétlenül mondaná azt például, hogy őnek itt a mindennapi életét akarják szabályozni. Mert azért sajnos ez egy felmerülő probléma, például csak a WHO-t említjük meg. A WHO az mondhatni, hogy bizonyos politikai kurzusokban az egy szitokszóvá változott, vagy alakult. Igen. Hát pedig nagy szükség lenne egy globális összefogásra. Tehát itt most nem egyes országokról van szó, hanem az emberiségnek a reakciója. Tehát konkrétan amire gondolok az az, hogy amikor szükség volt 1 milliárd adag vakcinára, akkor mindenki toporzékolt, hogy gyorsabban építsék már azt a gyárat, amelyikbe a vakcinát elő fogják állítani. Hát miért tart ez ilyen hosszú ideig? Most készen vannak a gyárak, csak a gyárakban ott vannak azok a magasan képzett emberek, akik képesek a vakcinát kifejleszteni, meg előállítani, de hát nincs bevétel, mert nincs szükség vakcinára. Akkor most ezeket az embereket bocsássuk el, zárjuk be ezeket a gyárakat? Vagy pedig esetleg az országok dobják össze azt az összeget, amivel támogatják ezeket a cégeket, amelyek most jelenleg ugye nem élnek meg a vakcinából, nyilvánvalóan próbálnak egyéb gyógyszereket előállítani, de próbáljuk meg a kapacitást életbe tartani, hogyha megint szükség lesz néhány milliárd adag vakcinára, akkor ne a nulláról kelljen megint elindulni. Ugye általában azért szoktunk iszonyatos összegeket költeni helikopterekre, páncélozósokra, meg rakétákra, meg a fene tudja minő, hogy megvédjük az állampolgároknak az életét.
Hát a vakcinával nem az állampolgárok életét védjük meg, tehát ezeknek a gyáraknak az életbe tartása, működő képességének a megtartása, ez nem pontosan ugyanolyan fontos dolog lenne, mint a páncélosoknak a gyártása és a beszerzése? Szokták azt mondani, hogy ne csak akkor kiabáljunk már, amikor ég a ház, hanem mikor látjuk azt, hogy nem tudom, az egyik háztartási eszköz felgyulladt, és akkor ugye átalakítható ez a hasonlat arra, hogy az eszköznek a gyulladása az, hogy valahol elindult valamilyen probléma, észlelnek eseteket, és már akkor automatikusan, vagy úgymond ilyen prevenciós eszközökkel. A képességet fenntartani. Még egy olyan kérdésem lenne, hogy a géntechnológia tudományát igénybe véve, használva ugyanúgy a virológia tudományában, képesek vagyunk-e arra, vagy mennyire számít az fantázia kategóriájának, hogy egy vírust arra használunk fel, hogy egy másik vírust kiolthassunk vele. Úgymond akár a vírus kannibalizálása, vagy bármely ilyen, igen, eléggé, hogy is fogalmazzak, fantáziaszerűnek hathat ez a kifejezés, de hogy képesek vagyunk-e arra, vagy a jövőben lehet ilyen jellegű kutatás, hogy egy vírust arra használunk, hogy egy másik vírust megölhessünk vele? Hát az anyatermészet ezt már felfedezte, és a virológusok között egy közismert tény, hogy léteznek úgynevezett defektív interferáló részecskék, tehát olyan vírus részecskék, ami úgy néz ki, mint egy vírus, de nincs meg benne az örökítő anyagnak minden eleme, tehát ennek következtében önálló szaporodásra nem képes. De azokban a sejtekbe el tud szaporodni, amelyikben a vírus is szaporodna, és nyilvánvalóan annak a vírusnak a rovására tud ő elszaporodni. Tehát van egy von Magnus jelenségnek nevezett jelenség, aminek az a lényege, hogy egy járványnak a lecsengéséhez gyakran hozzájárul az, hogy a rengeteg emberbe a rengeteg mutáns vírus keletkezik, és ezeknek egy része az nem abba különbözik a többitől, hogy egy-egy mutáció bekövetkezett, hanem hogy elvesztette a nukleinsavának egy darabját. Most könnyű belátni, hogy minél rövidebb egy nukleinsav, annál gyorsabban meg lehet szintetizálni. Tehát ha ugyanabba a sejtbe szaporodik egy vírus, aminek ilyen nagy DNS-e vagy RNS-e van, és mellette ott van egy mutáns, aminek ilyen picike van, akkor ebből sokkal több fog termelődni, mint a nagyból ugyanannyi idő alatt. Ennek következtében ezek a defektív, életképtelen részecskék, ezek visszaszorítják a vírusnak a termelődését. Tehát ennek következtében egyre kevesebb működőképes vírus termelődik a megfertőzött emberbe vagy állatba, és ennek következtében ez is hozzájárul a járványnak a lecsengéséhez. Ez mennyire egy bevett folyamat vagy gondolkodásmód a virológia tudományában, hogyha aktuális vírusokról beszélünk, vagy pedig az elmúlt évtizedek vírusait ismerve? Hát nem emlékszem rá, hogy nagyon sok cikk foglalkozna ezzel. Azt tudom, hogy az influenza vírus járványoknak a lecsengésénél ez konkrétan egy bizonyított tény. Más vírusoknál nem tudom, hogy ezt mennyire vizsgálták. Tehát feltehetőleg igen, de nekem erről nincsenek ismereteim. Még egy utolsó kérdést engedjen meg, egy ilyen utolsó kisebb témakörre pontva ezt a beszélgetést, az pedig a biotechnológiának a tudománya. Hogyan tud például a biotechnológia és a virológia úgy együttműködni, hogy például akár ilyen lehetséges vírusok fertőzésére, vagy a figyelemfelhívásra több energiát tudjon fordítani, vagy pedig úgymond a vírusok elleni harc, ami talán az egyik legfontosabb kitétele ennek a beszélgetésnek is. Hogyan képes ez a kettő tudományág együttműködni? Gondolok itt például egyébként a saját géneink úgymond módosítására is, vagy bármilyen lehetőségekkel. Hát én pontosan erre akartam kitérni, hogy nem is a vírusok felhasználása az, amelyik rendkívül, hogy is mondjam, ígéretesnek tűnik. Tehát miközben Magyarországon még az alaptörvényben benne van, hogy a genetikailag módosított élőlények milyen szörnyű veszélyt jelentenek az élővilágra, nem tudom, hogy az emberek tisztában vannak-e azzal, hogy Magyarországon eddig készült 32 gyerek, aki genetikailag módosított. Ezek olyan gyerekek, ugye
ebbe a bizonyos SMA betegségbe szenvedő gyerekek, akik meghalnának, hogyha genetikailag nem módosítanák őket. És hogyha a vírusok segítségével bejuttatjuk annak a génnek a működő allélját a szervezetbe, amelyik megmenti a gyereknek az életét, akkor ez egy genetikailag módosított gyerek lesz, de ettől egy egészséges felnőtté tud válni, és nem hal meg 2-3 éves korában. Tehát jelenleg a vírusokat a génterápiának nevezett tudomány egyre jobban használja. 2 olyan víruscsoport van, amelyet erre a célra tudunk használni. Az egyik az a HIV vírusnak a nagyon közeli rokonság, ezek a lentivírusoknak nevezett vírusok, amelyek általában olyan módon használhatók, hogy a genetikailag örökölt halálos betegségben szenvedő csecsemőknek általában a csontvelei őssejteket izoláljuk a gyerekből, ezeket genetikailag átalakítják, tehát kijavítják a genetikai hibát, ezeket a sejteket visszajuttatják a gyerek szervezetébe, és attól kezdve a gyerek teljesen egészségesen nő. Tehát az első ilyen kísérletek, ezek már a múlt század utolsó 2 évére vezethetők vissza, tehát magyarán ezek már 20-valahány éves felnőttek, akiket először így genetikailag átalakítottak, és ma már tudjuk azt, hogy ez semmiféle problémát nem jelent, és ez egy életre szóló gyógyítást jelent, egy olyan genetikai átalakítás, amely egy életre szólóan megjavítja őket. És hát nagyon sok olyan kísérletről tudunk, nagyon sok olyan betegségről, amelynek az ilyen jellegű korrekciója ma már lehetővé vált, és tudjuk azt, hogy például a sarlósejtes anémia, vagy a talaszémiának nevezett ilyen vérképzési betegség ma már hozzáférhető, tehát az Egyesült Államokban jóváhagyták azokat a vírusokat, amelyeknek a segítségével ezeket a betegeket meg tudjuk gyógyítani. Az egyik probléma itt az, hogy ezek az eljárások elképesztően drágák. A másik pedig az, hogy ahhoz képest, hogy milyen sok páciens lenne, tehát például a sarlósejtes anémiában vagy a talaszémiában 100 000 vannak Indiában vagy Dél-Kelet-Ázsiában, akiket meg kellene javítani. Tehát elég hosszú idő lesz, amíg ez a fajta kezelés annyira rutinná válik, hogy hozzáférhető legyen az átlagemberek számára is, mert hát jelenleg rendkívüli drágák. De azt kell mondjam, hogy megint csak ezekkel a vírusokkal a daganatos betegségeknek a kezelésére lehet egy olyan gyógymódot, vagy hát ma már van egy olyan gyógymód, hogy a betegnek a véréből izoláljuk a tumorölő sejteket, amelyek nem képesek az illetőnek a daganatos betegségét felszámolni. Ezeket a sejteket a laboratóriumban genetikailag átalakítjuk, tehát megint GMO embereket csinálunk, visszajuttatjuk ezeket a T-sejteket, tehát mintegy úszítjuk arra a bizonyos tumorra, amelyik az illetőbe lappang, és ezek a sejtek, ezeket KT-sejteknek nevezik, ezek képesek elpusztítani, de az utolsó szemig a daganatos sejteket. Itt megint arról van szó, hogy egy nagyon drága, nagyon bonyolult folyamatról van szó, amiben hát ugye nyilván az orvoson kívül egy genetikus, meg egy laboratórium, meg egyebek szükségesek, de ezek egészen elképesztő hatású gyógymódok, amelyek hát remélhetőleg a következő évtizedben egyre jobban elterjednek, és az érintett betegeknek egyre nagyobb tömege hozzá fog ehhez férni. Egyre jobban és remélhetőleg egyre gyakrabban, majd egyre több ember számára, ahogy ön is fogalmazott itt most.
Elmondható akkor ebben az esetben, hogy a vírusok ellen nem csak harcolunk, hanem a vírusokat használjuk. És talán ez az egyik legnagyobb tanulsága egyrészt ennek a beszélgetésnek, hogy azt a tévhitet mindenképp érdemes eloszlatni, hogy a vírusokat csak is úgy lehet említeni, ami ellen harcol az emberiség, hanem nyilván sokszor eszközként is használhatóak. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk a legközelebbi tandemadásainkban is. Viszontlátásra!